Szép napot kívánok mindenkinek, sziasztok! Én Pédi Anette vagyok, a Digitális Mulatósó győztes műsorvezető asszonya, aki még nem ismerne, remélem, hogy nagyon sokan ismertek, és osztható ez a videó, kicsit várok, hát hogyha van fent itt most valaki, és meghallgatja azt, amit szeretnék most mondani panaszként, mert ez igenis nagyon-nagyon-nagyon rossz dolog. Szia, Karcsikám! Osszátok ezt a videót, hogyha lehet, mert én nem szeretek bíróságra járni, és nem szeretem bántalmazni az olyan embereket, akik esetleg viccből, vagy esetleg olyan dologból tették ezt ki, hogy ők jól érzik magukat. Na, figyeljetek ide! Kemény kártérítés lesz ebből, mert hiszen nem tudom használni a 0630 479 63 52-es telefonszámomat, mivel, hogy ez a műsornak a telefonszáma, tehát a Diridári Mulatossónak, ami kint van a YouTube-on is, stb. Nem tudom, hogy merészelik. Tegnap este beszéltem egy hölgyel, szintén az Irénkét kereste. Elbeszélgettem vele szépen, normálisan, nagyon készséges volt, hogy fog szólni, hogy tiltatják azt az adatlapot. Hát igazán most ezek a hívásokat, ugye, el fogom tudni intézni, hogy ezek mind majd esetleg mert ugye rendőrségre kell, hogy forduljak, mert nem fogom engedni azt, hogy az én telefonszámom, ami már tizenvalahány éve él, hogy egyszerűen tík leállítsátok. Eléggé tönkretettétek az egész életemet. Azt szeretném mondani, hogy itt Varga Irénnek a jelenléte az én legutolsó műsoromban hozta meg nekem a nagyon nagy boldogtalanságot. Igen, hát itt voltak olyan dolgok, hogy akkor már véget ért a műsorom, és mivel ugye 5 hónapig csináltam, sikerült önmagunkat besztárolni, Káolancit, magamat, és a többi. Nem említem a neveket. Na, a lényeg az, hogy itt egy nagyon-nagyon nagy kavarás volt, mert amikor véget ér egy műsor, lejár egy szerződés, gyengélkedik ugye K.O. Laci, hiszen idős előadókkal dolgoztam. A legutolsó műsoromnál én ezt a hölgyet abszolút nem szerettem volna feléptetni. Volt egy érzésem, hogy ezt én rám küldték. Tudom körülbelül, hogy kik azok. Igen, ám kártérítést fogok követelni mindenkitől, pláne attól, aki ezt az oldalt csinálta. Olyan hatóság nincs, aki nem fogja ezt tudni felszámolni és megbüntetni őket. Netán-tán az, hogy jogsérelemért visszaélnek a telefonszámommal, Irénkétől reklámozzák, akkor most itt a helye én is reklámozom. Úgyhogy hajrá, hajrá, Irénke! Igazán azt szeretném üzenni Irénkének, hogy nehogy azt hidd, hogy ezek az emberek, akik neked most a fullos rajongóid, hogy ott téged szeretnek. Ők csak kigúnyolnak téged zömében. Nem mondom azt, hogy nincs egy-kettő olyan jó szándékú ember, aki téged elhív énekelni, hogy nem azért hív el, mert szórakozni akarnak, nevetni akarnak, kigunyolni akarnak, és nem sokára el fogod veszíteni az összes rajongódat. Tehát ki fogsz készülni, mert ugyanis átküldik nekem azokat a felvételeket, amiket te mondasz, ahogy szidod a népet, és a többi egy előadó művésznek, ha te már kiteszed az oldaladra zenész, előadó művész, színész, akkor annak szégyent nem szabad hozni a színész társadalomra, előadói társadalomra. Jó, kaphatsz tőlem egy kategóriát, mégpedig az, hogy humorista. Mert hiszen egy humorista, aki ennyire, de ennyire farsul tud énekelni, és ennyire csúnyán tud beszélni, ezt meg lehet engedni, igaz? Jelentkezzél a Sóder Klubba szerintem. Tehát mint humoristaként. Úgyhogy betanítanak, sok pénzt fizetsz érte, és akkor lehetsz egy humorista. Se elmész bárhova énekelni, és akkor így csikítasz, sipítasz, olyan vagy, mint egy rossz gyerek, hiszen nagyon sok ilyen rossz gyerek létezik a Földön. De az, hogy te itt fenyegetőzöl valakit,
stb., hogy gyere ide, kisapám, meg így, meg úgy, meg amúgy, ezek nem szép dolgok. És pláne, hogy kitesznek téged egy olyan hirdetéssel, hogy te nem is tudom, miket válasz még fel pluszba. Egyáltalán nem értem, tehát én szerintem az van, hogy téged és engem össze akarnak puszítani, amiből igazán nagy harc lesz, tudod? Mert én sem félek. Nekem is vannak a hátam mögött. Nyugi. Nagyon sokan. Rengeteg rajongom van, és nem olyanok, mint a te rajongóid. Nem akarom lenézni azokat a rajongókat, hiszen régen ugye ők is az én rajongóim voltak. A legutolsó Hero Live-omat 20 ezeren nézték meg, amit én törültem, mert én ugyanis nem örülök annak, hogy na most itt a számok számítanak, hanem az, hogy amilyen csúnyákat írtak, amilyen rondaságokkal megillettek engem, amit én fotóztam, és a hatóságok felé természetes dolog, hogy azt is be fogom ugye adni. Mert egyszerű fotózom, kimentem, úgyhogy ez már nem egy olyan nagy technika. Én nem mentem el feljelenteni egyikötöket sem, amikor Riposzt magazinnak ti azt állítottátok, hogy engem kidobtak a Budapest Európa TV-től. Ez nem igaz. Tehát ezt csak cáfolni tudom. Bármikor vissza tudtunk volna menni, vissza is mentünk szilveszteri karácsonyi adásra, hiszen közkívánatra mentünk. Azóta már én ugye máshová tartozom, ezt a Dédári mulatósot ezt igenis szeretném folytatni, ha lesz rá jelentkező és tényleg egy normális társaság. Mert ugyanúgy, ahogy megcsináltam, ugyanúgy nem tudom megcsinálni, hiszen érdekem volt az, hogy Káhol Laci tudjam besztárolni, itt ő volt a lényeg. És igazán be tudtam sztárolni őket. Csak igazán rám esett az a dolog, hogy engem szidalmaztatok. A Riposzt magazinnak nem tudom, hogy ki vallott ellenem és rosszakat, amikor én egy nagyon-nagyon jó, kellemes, ha lehet azt mondani, főnökötök voltam, mert hiszen a műsorvezetőn múlik sok minden. Az, hogy be tud ezt tárolni, és befogad-e a műsorába. Ez van. Én befogadtalak téged Irénke a műsoromba, és egyetlen egyszer sem hallottam volna azt, hogy te hol sztárolódtál be. Hát hiszen az én műsoromba sztárolódtál be, nem ott, ahol voltál, vagy amiket említesz. A lényeg az, hogy le a kalappal. Én gondoltam egyet, hogy én azt a műsort, azt a legutolsó műsort ki fogom vágattatni, és te ott már többé nem leszel. Leszedettem az összes YouTube-ot, ahol én ott vagyok. A másik, hogy Mate Paul, eredeti Péter, Mate, hát nagyon csúnya a vége, kopsz, vagy szopsz, vagy nem tudom mi, ez egy gusztustalan valaki lehet, és kitett egy olyan férfinek a fotóját, hogy ez az eredeti, nagyon-nagyon régi, hagyományos roma fotót, valakinek a fotójával visszaél. Tudjuk, hogy nem ő, azt tudjuk, hogy ám Facebookos, de az, hogy most kiteszi azt, hogy ott van mellettem a Irénke, illetve még egy emberke, sárkány, valaki férfi, aki nőnek öltözik, és én középen, és akkor Szanax együttes. Hát azért álljatok le, mert én még egyelőre a Szanaxot nem szedem, nem is fogom. Tehát velem, akárhogy is 2 évig szemtelenek voltatok, és aljasok voltatok, mert ezt lehet mondani, és tiltattátok állandóan az adatlapjaimat, ez nem volt tőletek szép dolog. Tehát magyarul eltüntettetek. Magyarul Irénke pedig felszedte az ismerőseimet. Egyszerű, rájön az adatlapomra, és lekapkodja az ismerőseimet. Nem csak ő, hanem azon kívül még egy-kettő olyan ember, akiknek kellenek ugye a hírnevek. De soha ne felejtsétek el. Olyan hírnevetek úgy sem lesz, mint amilyen Pévi Rettáé, aki én vagyok, Tikácsi Bolya. Rendben van? Erre születni kell. Igazi nagy tehetségnek. És
tanulni kell. Tehát, hogy valamit értsél, konyítsál a szakmádhoz, és valamennyire tudjál azért énekelni. Én minden műfajban énekelek, én nem ragaszkodom ahhoz, hogy nem tudom, milyen Rihanna számokat énekeljek ki, de most arra készülök, igen, hogy meg fogom tenni. És pedig egy hatalmas nagy műsorban leszek, azt nem lehet elárulni, hogy melyik műsorban leszek, de kiváló, gyönyörű szép lírai hangom van, ami fent van, Badalaci, Páduc nő a YouTube-on, tehát megtaláljátok. Ott vannak az igazi szép hangok, és nagyon-nagyon-nagyon jó rajongóim vannak. Tehát azt lehet mondani, hogy ők a felső 10 000-ből vannak, tudod? És a tieid, azt nem akarom őket megbántani, az alsó kategóriához sem tartoznak. Érted? Veled csak hűlnek, kikészítenek, és gondoltad volna azt, hogy megtámadnak téged, Irénké? Gondoltad volna? Nem, ugye? Most pedig ki leszel téve annak, mert nekem a rajongóim is fognak tenni arról, hogy te megsemmisülsz. Ugyanúgy, mint ahogy te megsemmisítettél engem, hogy állandó jelleggel tiltattad a Facebookomat, de nyugodj meg, engem megtalálnak. Nem csak a 0630-as telefonszámomat tudják. Akár a televíziónál, akár bárhol. Világos? Úgyhogy nagyon visszaéltetek ezzel, és ez a telefonszám, ez az én nevemen van. És az, hogy nekem le kellett állítanom a telefonszámomat, ezért engem hátrányért. Tehát a fellépések, az előadó művészek, akik kerestek eddig, ugye nem tudnak megtalálni. Ez így igaz. Van még egy oldalam, Pikácsi Ibolya oldal, mert ha kiteszem, hogy Pikács Violetta Ibolya, abban a pillanatban fellázongtok, és tiltattatok engem. Tudjátok, tudom, hogy kik vagytok. Rendben van. Találkozunk még szemtől szembe. Kisapám. Én is ezt tudom mondani. Kisanyám, kisapám, fogunk mi még találkozni. És majd a szemembe mondd meg. Ne a hátam mögött. Mert az a fair ember, aki a szemembe megmondja azt, ami nem tetszik neki. Nem az, hogy a hátam mögött, hát hogy könnyű, nagyon, na. Nagyon-nagyon rossz dolog, igen, hogy nem tudom használni a 30-as telefonszámomat. Nagyon sok olyan dolog van, ami hátráltat ebbe, hiszen az apukám, az édesanyám, a családtagjaim, az előadó művészeim, ügyesen beszél arról, hogy egy-kettő olyan hatalmas televízió, földi csatornák nem tudnak elérni ti miattatok. Hát ugyanis nem fogom felvenni 2 percenként a telefont, hogy kérem szépen Varga Irénkét. Már mondtam nekik, hogy jó pillanat. Mindjárt adom a művésznőt, aztán átvettem Varga Irénke hangját, és elküldtem a bánatos felébe. Nem tudok más tenni. Jó, durva volt velem nagyon a nő. Úgyhogy megkapta a magáét. Remélem, hogy többé nem zaklat. A telefonszáma itt van, ki van mentve. A tegnapi hölgy, aki hívott engem este, eléggé későn, tehát még azt sem veszik észre, hogy 22 óra elmúlt, vagy 23 óra elmúlt, és egyszerűen elkezdtek zaklatni. Mert ez már zaklatás. Mert hiszen, hogyha én munkát szeretnék találni, fellépésre hív valaki, nem hirtelen éjfélkor kell engem felhívni, és nem kell jelölni, és megkérdezni, hogy hány éves vagyok, mert az a legutolsó, ami rá tartozik. Senkinek semmi köze nincs az én koromhoz. Itt nem a kortól függ a szerencse. Így van. És az, hogy sikeres legyél. Én nem attól lettem szerencsés, meg sikeres, hogy na, elmentem egy-két olyan fiatal társasághoz, ahol ott engem hívtak, de én nemet mondtam nekik, sőt, tiltottam is őket. Mert nekem nem kellenek a cikik. Mert már nem vagyok rá kíváncsi, nem vagyok rá vevő. Eleinte még jó volt,
Eleinte még éreztem azt, hogy jó, rendben van. De most már zavar. Tehát érzem ennek a súlyát, hogy egyáltalán nem szabad megírni azt, hogy hány éves vagyok, hol lakom, merre található vagyok, és hogy menjek ide, menjek oda, én nem megyek sehová. A legszebb dolog az, amikor egy előadó művészségen van engedélye. Ő már megteheti azt, hogy több gázsit kér. Megteheti azt, hogy van egy bankszámlaszám, oda lekéri a gázsiának a felét. És akkor mehet a dolog. Persze, testőrök, és biztonság, és még pluszban még az úti költséget, és mindent ugye neki kell állni. Ha valaki ezt szeretné, akkor ezek a tisztelt művésznők, akik mennek is, ugye van produkcerük, van iroda, ahonnan lehet megrendelni az előadó művészeket, én saját magamnak vagyok a produkcere, engedélyeim megvannak, úgyhogy a Irénke engedélyekkel lépett fel nálam a műsorban. Sőt, el is kértem a gyámjától a papírt, hogy engedi el. Ugyanis ő le van gyámoltatva. Ő semmiért nem felel. Bármit mond, bármit kurutyor itt nektek, és hogyha túl szemtelenek lehettek vele, akkor akár előkaphat még bármit, ha véletlenül sérelem értéket, semmit nem fogsz vele elérni. Tehát az a műsor, amiben benne volt az én műsoromban, azért a műsorért én felelek. De ahová elcsaljátok, és akik felléptetitek, és megalázzátok egy 5000-essel, vagy egy 10000-essel, vagy akár 200000-rel, rajtatok múlik, hogy mit adtok neki, de ez jogtalan. Jogtalan. Én elmentem, mikor kezdtem ugye ezeket az egész dolgokat egy irodához. Tehát ott voltam szerződéssel, onnét mentünk ki külföldre, adóztam, stb. Tehát én már ezt a régi dolgokról is beszélek. És nagyon szépen köszönöm tehát annak a televíziónak, aki engem nem hagyott cserben. Tehát én egy olyan előadáson vettem részt, hogy úri emberek között, úri előadók között, és ugye megválasztottak engem hivatalosan influencernek és celebnek. De őt, vagy hol és ki választotta meg? Ő saját magát kihelyezte, hogy nem azért, mert egyszer volt a Dik TV-be, szaladgál, és nem tudom mit csinált, hogy ő akkor művésznő, ő nem művésznő attól még. Én is voltam nagyon-nagyon sok filmben, statisztaként, el kell, hogy mondjam, Istenes Bencével is a neked való, tehát amikor ugye Járai Anikó, illetve Alekosztó kezdve mindenki ugye ott volt, Éva és a többi, tehát üdvözlöm őket szeretettel. Én már akkor művésznő voltam. Én azon a színpadon 5-ször léptem fel. Úgyhogy már akkor is Energia Violetta, Ibolya volt a nevem, és tulajdonképpen, amik voltak, azok voltak. Ezeket el kell felejteni, ne tapossunk a múltba. De nagyon-nagyon szemtelen dolog az, amikor engem összeboronáltok Irénkével. És a másik valakivel. Nem is ismerem. Tehát egyszerűen kikérem magamnak azt, hogy a fotóim ott legyenek. Pláne az édesanyámnak az alakja van ott, és ugye, hogy tartja anyukám a mikrofont, valakinek a fejét dobtátok oda. Szégyeljétek magatokat. És Ibike Blue-nak a teste van ott. Remélem, hogy Ibike Blue is fellázad ez ellen. Tehát nagyon-nagyon jó énekes tudtam volna csinálni Irénkéből. Nem hallgatott rám. Hisz az adottsága megvan. Nem fél. Jól érzi magát a színpadon. Ez már fél siker. De ahhoz valamennyire, valahogy minimum úgy kellene, hogy előadja, mint ahogy ugye a Budapest TV-nél, hogy odaálltunk a háta mögé, igaz, hogy előtte 2 napot én telefonon keresztül gyakoroltam vele, nagyon jól sikerült. Azóta pedig elszállt a hangja, nem tudom, mi van vele, köhög,
stb. Így élő adásban nem is szabad jönni. Jó, nem azt mondom, hogy nem lehet egyszer-kétszer köhinteni, hiszen mindenki köhint, pláne ugye ebbe a vírusos világba. Meg aki nem köhög, nem él. Na de lényege, hogy tanulna már be tényleg egy oldalt. Kettőt, hármat, hiszen nekem sincsen több. Nekem van a lambada, van a szerelemre születtem, az új Mr. Alkohol, de aztán az tényleg egy nagyon szuper. Ez van. A másik pedig az, hogy lesznek új dalaim, tehát amik a saját dalaim. Én képezem magam most is, képeztem magam régen is, és 10 évet tanultam. Ahhoz, hogy azt mondhassam magamnak, hogy előadó művészé váltam. Igen. És nép zenéből vizsgáztam. Tehát négy dal énekes. Amihez hozzátartozik a magyar nóta, és a roma dal. Tehát a roma mulatósak. Igen. Na, úgyhogy befejezném én ezt a videót, de ha lehet, akkor segítsetek és írtassátok a eredeti Matezopsz oldalát. Köszönöm szépen, mert ott a telefonszámom is hamis fotókkal.